Tehát nekem van egy kérdés, az őszi sokadalom, ezt ugyanaz a cég fogja ez az egyik kérdésemmel lebonyolítani, aki a tavaly. Másik pedig az a kérdés, amit van itt előttem egy ilyen keltőjel, tehát kifizetés. Abból az összegből, ami befolyik ugye a kiadott termelőknek. Van egy ilyen, hogy servici de organizzare tu. Ezt kéne tudjam, hogy mi keltőjel de personale. Ezt sem tudom, hogy mi. Diverse keltőjel materiale. Kérdés, önkijelz szörgy. Ki több ére, mint tárgy. Mikor miénk a tárgy? Tehát kézivasárban a tárgynak a mint. Tehát magánszemélyek tudunk tárgynak bírni, vagy ki több, nem tudom. Keltőjel volt írtelefon nincsen, tehát tudtam szerint mindenkinek már van mobiltelefonja, tehát a tanácson belül, aki így dolgozik a polgármesteri hivatalban. Tehát akkor nem tudom, hogy ezt ki meg fogják fizetni. Servici de organizzare és így supravegere manifestare, ez kell, ez rendben van. Tehát erre az 5 pontra szeretnénk én kapni egy választ, és az elsőre ugyanazok fogják lebonyolítani. Itt ugyanaz a csapat fogja lebonyolítani az őszi sokadalmat nagy valószínűség szerint, aki lebonyolította az elmúlt 2 évben, mert bebizonyította a csapat, hogy tud profi módon ilyet szervezni, és ezért nem akarok ezzel változtatni. Itt ez a szabályzat meghatározza azt, hogy a jövedelmet mire költheti el az önkormányzat. És akkor én most ezt nem értettem, hogy melyik jön. Hát itt van a bajom, servici de organizzare tu. Igen. Hát ezt kérdem, hogy ez még kíván. Biztos vannak, hát most én konkrétan, hogy itt milyen költségek vannak, én nem tudom elmondani, de hogyha... De a végén azt általán, hogyha vége van az egésznek. Mikor vége van az egésznek, tehát a tavalyi őszi sokadalomnak is a pontos költségeit és bevételeit, felmegy a könyvelőség, és megnézhet, hogy mire van elköltve, én ezeket kívülről nem tudom. Keltőjel de personal. Ki ez a personal? Biztos van olyan személyzet, akit ebben az esetben fizetni kell, tehát... Azoknak vannak szakemberek, akik például színpadok óta zsátokat, ezeket elállítják. De azok ők alkalmazottak, nem? Kedves kollégák, ha megkérnék mindenkit, hogy ne menjünk le a párbeszédbe, hanem próbáljuk egy kicsit szervezett formában a gyűlést folytatni. Úgyhogy a polgármester úr, tehát rengeteg várjuk meg, amíg megadja a válaszokat. Rengeteg külsős van ilyen esetben, olyan is, aki előadást tart, olyan is, aki a munkában besegít. Tehát itt van egy egész csapat, aki dolgozik, le van osztva, hogy mindenvel foglalkozik. Aki állandó alkalmazott, az kap fizetést, és van, akit alkalmazott 10 órános, 3 órános, 2 órános. Nem olyan egyszerű, hogy ilyen dolgot megszervezni, és itt egy csapat kell dolgozni folyamatosan. És a tárlat azt melyik tárlat írja? Tehát minden termék kell fizetni, mert van erre tanácshatározat is, hogyha visszaemlékeznének, akkor közben volt a Vigadó belső udvarán felállítva egy sátor, amiben fiataloknak rendezvények voltak megszervezve. Azt senki se hozza ideig, mert az pénzbe kerül. De a költségvetésben nem fogadtunk el egy bizonyos összeget erre a rendezvényre? Melyik rendezvény? Erre az őszi sokadalomra. Hol fogadtunk? Melyik pont? A költségvetésnek a kulturális programja. Hol az összisokban van olyan konkrét, hogy... Nincs konkrét olyan, de lesz aztán Az lesz jó. Köszönöm. Köszönöm szépen. Tájálink Bajgó. A csapatra vonatkozóan Készivásárhelyen az őszi sokadalomnak egy hosszú hagyománya van. Itt az utolsó majdnem évtizedekben, vagy évtizedben sok nagyon sikeres rendezvényt bonyolítottak le és szerveztek meg a készivásárhelyek, vagyis az önkormányzat alkalmazottjai, a Vigadó alkalmazottjai, a színház alkalmazottjai. Itt élek a Főtéren, én látom, hogy ezek a rendezvények az utolsó években, nem csak az utolsó 2 évben, hanem az utolsó 10 évben nagyon szépek és sikeresek voltak.
az azt jelenti, hogy Kézdivásárhelyen, és főképpen a önkormányzat alkalmazottai között, vagy a Vigadó alkalmazottai között nagyon sok jó szakember van, fiatal, lelkes ember, aki ezt a rendezvényt nagyon jól meg tudná szervezni, és be is bizonyították a múltba, hogy megszervezték. Nem nagyon látom a szükségletét, hogy miért kéne mostan külsősöket bevonni, szentgyörgyi cégeket, szentgyörgyi személyeket, szentgyörgyi szakembereket, ha van nekünk egy stábunk, vannak nekünk is tehetséges fiataljaink, akik ezáltal is bizonyítassák, hogy megérdemlik a fizetésüket, és megérdemlik a... Kedves kollégám, megköszönném, hogyha ezeket a problémákat, a kérdések és interpellációkban mondaná el, mert itt egyedüli egyébről szól a teljesen a tanácshatározat módosítás, hogyha eltetszik olvasni. A díjaknak a megszabásáról beszélünk egyelőre. Amit ön mond, azt a kérdések és interpellációkat nyugodtan meg lehet mutatni. Térjünk a napirendi pontra, és megkérem, hogy akkor felett maradjunk. Tisztelt kollega, hogy írja, hogy kertujere del personal, kertujere del personal. És ez... Privire la stabilirea taxelor speciale pentru ocuparea domeniului public, elszól. De benne van a kérdőjére. Az benne van. Hát akkor erre kérek egy választ. Én nem, itt emellett lehet szóval a díjakról lehet vitatkozni, de... Kollega, én egy választ kérek polgármestertől, vagy akár öntől. Kérdeztem egy kérdést, és kérek egy választ. Csak azt szeretném, hogy kollega, minden tiszteletben feltettem egy kérdést, és kérek egy választ a polgármester úr, hogyha veszünk kedves. Populista blőszövegre nagyon nehéz válaszolni, megpróbálok. Az őszi sokadalmat kézdivásra az elmúlt 2 évben 90%-ban a helyiek szervezték, és a helyiek csinálták. Sőt, helyi diákok, helyi szereplők léptek fel a színpadra, és nem mások. Lehet, hogy a központban élő, a fellegebben van az anyag, és nem látjuk. Az, hogy van a csapatban 3-4 profi, aki ezzel foglalkozik, az ezután is ezzel fognak foglalkozni, mert ez a mesterség. És nekem szakemberekre szükségem van. Nem érdekel hol kik, engem az érdekel, jó legyen. És az egész rendezvény, a szervezéstől, egészen a kulturális részéig az legyen minőség. És engem azok az emberek érdekelnek, akik ezt meg tudják szervezni, és ettől alapfele semmi más. Köszönöm. Ezzel a tanácshatározat módosítás. Én gyorsan szeretnék hozzáfűzni, hogy szerintem ahhoz a csapathoz bármelyik kézdivásárhelyi fiatal csatlakozhat, és én úgy tudom, hogy általában csatlakoznak is, mert nem zárkóznak el ezek a fiatalok. Én olyan esetet, hogy valakit hazaküldtek volna, vagy azt mondta volna, hogy van egy jó ötletem, és én meg akarok valósítani valamit. Tehát én továbbra is ezt a dolgot fenntartom, tehát ezt rá lehet polemizálni az, hogy ki vesz részt. Tehát végül is az egész rendezvény igaz a kézdivásárhelyen írtva. Tehát ha mi részt akarunk ezeken a rendezvényeken venni, akkor az első dolog mindenkinek elsősorban az, hogy az a rendezvény az minőségű legyen, és nyilván az, hogy azok a gyerekek, vagy fiatalok, vagy akár, tehát hogyha teljesen nem a teljes fiatal korosztályról beszélünk, akik akarnak csatlakozni, és felajánlás, tehát mindazokat. Hát szerintem az a szervező csapat nyitott arra, hogy az elfeledkezendő időszakban tehát részt tudjon venni. Én így látom, és úgy, ahogy Rákosi kolléga is mondta, rámondom most, hogy milyen van ez az egész ilyen fajta kérdésfeltevések, ilyen kikezdjük egymást megint alapon, hogy valamivel tehát sikerüljön ezt a tanácsülést is tehát keresztbe tenni. Én ezt érzem, hogy most már egy ideje, hogy minden fajta olyan dolog, ami jön a tanácsos kollégától, az egy ilyen kekeckedő dolog. Lehet kekeckedni, le is kell tenni valamit az asztalra. Köszönöm szépen, Bezsán úr. Nagy Babos Tamás kolléga vannak. Annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy
Jó magam, egy elég nagy csapattal, tehát ahogy a polgármester is mondta, 20 diákkal, kézivásárhelyi zenekarokkal, tavaly előtt is én például besegítettem ennek a megszervezésébe. Jó indulattal vették azok. A Piramis együttest én nem tudom meghívni, mert vagy nem tudom melyik együttes, mert nem az én szakmám, nem tartozik hozzá. Amit meg tudok csinálni, illetve mások, amit meg tudtak csinálni. A kézdivásárhelyi zenekarok előnyben vannak minden évben, váltogatjuk, tehát van egy ilyen elvi döntés, hogy aki volt a tavaly, az nem megint az legyen, hanem egy másik. Tehát nem hiszem, hogy lenne ilyen probléma. Mondom, hogy van egy pár olyan dolog, amit Köszönöm szépen. Johann, tessék. Egyetértek, amit mondtak, biztos a 90%-a a szervezőknek és a munkatársaknak kézdivásárhelyi, de ezekre a városnapokra egy komoly költségvetés létezik. És itten nagy összegek fognak folyni ennek a városnapoknak a lebonyolítása érdekében. Hogyha én rákérdezek, hogy ezek az összegek hova folynak, kinek, melyik cégnek, kézdivásárhelyi cégnek, Sepsiszentgyörgyi cégnek, akkor ez nem kekeckedés, hanem ebben én a szerepemnek... Egész előbb a tavalyi költségvetés? Elnézést, még beszélek. Én ezzel a tanácsosi feladatomnak felelek meg. Köszönöm.